Az elmúlt szezon követően még június végéig edzésben maradtak a nyíregyházi kosárlabda játékosai, július második felében pedig egy hetes bentlakás és edzőtáborral hangoltak a felkészülésre az NKS fiataljai. A munka hétfőn kezdődött el a Szent Imre gimnázium csarnokában, ahol napi két edzés vezényel a játékosoknak Farkasinszky Gyuláné szakmai igazgató és Farkasinszky Gábor elönléti edző. Utóbbi egész nyáron a korosztályos válogatottaknál is tevékenykedik, amikor pedig ideje engedi, a nyíregyházi lányokat igyekszik felkészíteni a következő szezonra. Az augusztus végi tornák miatt egy kicsit azért intenzívebb ilyenkor a munka, leginkább ugye az állóképesség visszaszerzése, hogy ez a két hónapos kiesés miatt az elsődleges célunk, de mellett azért próbáljuk nagyon hamar már a labdát is beépíteni, mert hát azért ezek a játékosok mégiscsak a labdával szocializálódtak, ugye sokkal szívesebben labdáznak. Ez a felnövekvő generációnk az, akivel már idejekorán sikerült egy 5 évvel ezelőtt elkezdenünk ugye a közös munkát, így ők azért ebbe nőttek bele. Szerencsére azt mondom, hogy nagyon vevők rá, sokan vannak, akik azért ilyenkor örülnek is, hogy végre ebből a két hónap semmittevésből elkezdhetnek valami mozgást végre csinálni. A junior és serdülőkorú játékosok között ott van Farkasinszky Orsolya is, aki sérülése után ismét elkezdte az edzéseket, bár még nem döntött arról, hogy folytatja a játékos pályafutását. Jelenleg megpróbálok ugye edzeni, a sérülésemből próbáljuk megnézni azt, hogy mi az, amit lehet és mi az, amit nem. Tehát semmi biztos nincs, az sem, hogy játszok, az sem, hogy nem. Ez a tipikus soha nem mondhat soha. Jelenleg ugye most kezdtük a mai nappal az alapozást, úgyhogy meglátjuk, hogy mi is meddig megy, hogy történik, aztán utána okosabbak leszünk nyilván. Kevesen vannak a felnőttek, és ugye alapvetően most is végzőseink vannak, akikre ugye az érettségi és a kosárlabda mellett meg a faktok tanulmányi kötelezettségeik vannak. Meglátjuk ugye, hogy a tavalyak közül akár Anna, akár Vivien, akár a Fekete Dóri, és nyilván akár én is, hogy fogjuk tudni esetleg ezt vállalni. Nyilván Bíró Petra ugye sérülésből épülő is fel. Úgyhogy nagyon képlékeny még a dolog, nyilván elkezdtük a munkát, nekivágunk. Tehát volt már nehéz sorsa azért ennek az egyesületnek, akár az NB1-es csapatnak is, de én azt gondolom, hogy mindig megpróbál tisztesen helytállni, és az idő sem lesz másként. A nyíregyházi kosársuli augusztus végén ismét megrendezi felkészülési tornáját, amelyen a felnőtt csapat mellett a junior, kadett és serdülő együttes is pályára lép majd hazai és külföldi riválisok ellen.